Hello! Ez itt a Tuti gimi. Na szevasztok, srácok, mi újság van? De remélem mindenki nagyon jól érzi magát. Remélem mindenki tök jól van júliusban. Stb. Mi pedig itt folytatjuk az igazság utáni ütközéseket, hogy szolgáltassunk valami kőkeményet a gimnázium berkein belül. Nagyon súlyos kiskorúverések, iszonyat komoly diákok közötti erőszak, és komoly, túlkoros emberek a gimnáziumban testileg bántalmazzák a fiatalságot. Nagyjából ez így a szinopszis. Srácok, ott hagytuk abba a dolgokat, ugye, hogy megtudtunk egészen pontos részleteket az üggyel kapcsolatban, hogy ki halt meg, miért, mik a dolgok, stb. És most az igazgatónak készülünk gyakorlatilag az egyik golyójához szorítani egy képzeletbeli pisztolyt, hogy elnyögjen nekünk, hogy mit tud az ügy részleteiről, és hogy vajon mit takargat, mert biztosan takargat valamit a köcsög. Úgyhogy most ez lesz a menet. Srácok, egyelőre ezzel készülünk így a hétre és a Lost Judgmentre. Rigazó, köszönjük szépen az 1 évet, gratulálunk a badgethez így hétfő délután. Nagyon szépen köszönjük, hogy régóta itt vagy. Köszi szépen, haver. Less Death. Köszi szépen neked is a 9-et. Marmitek, köszi az 58 hónap feliratkozást. HRC Ghost DC. Köszi szépen a 3 hónapot. Mr. Kitchen Boss. Köszönjük szépen az új feliratkozást. Nagyon köszönjük. Valve, köszönjük neked is a 3 hónap feliratkozást. Nagyon köszönjük, hogy itt vagytok, srácok. Kenjük neki a paprikás szalámi zsömlét, mert muszáj. Talk to the Sherman. Nos, Mr. Chairman. Köhögd ki! May I help you with something, Yagami-san? You sure can. Only thing is... Köszönjük az csírt is. Mikoto, the Indigo Protector. Köszi szépen. I can't reveal what happened to Mikoshiba, but there's no harm in asking general questions about him. Tehát nem áruljuk el neki, hogy mi a helyzet, de puhatolózunk. Remember how you told me about a student teacher went missing? Oh, És akkor az igazgató még mindig úgy tudja, hogy csak eltűnt. how do you have that photo? Kusos, Yes, that's ő him. nem tudja, hogy mi történt vele. Ezt nem I'd like to áruljuk ask a el, bit about him, in hogy relation őszinte to a legyen. separate investigation. What is it you need to know? Did something happen to him? Így van, mi már tudjuk, hogy megnyúlott. De most nem áruljuk el. Merész, köszi a 39 hónapot, a Vince Pulse, köszi a 21-et, és I'm sure you Huik, understand. köszi a It's a matter 9-et. of detective-client privilege. I know that isn't much consolation. Meg ugye mi nem But if it's hozzunk any fel comfort, információkat, I would tehát never majd disclose ő anything szépen about your itt case either. kipuhatolja, mi van. But don't you see? Mikoshiba-kun was officially reported missing. Please, can you tell me something? A I promise kukacok to ették tell meg you az everything I arcát. can when I can. But for now, let me ask the questions. Amúgy. Very well. Go ahead. I'll start with the basics. Mikoshiba-kun was a graduate here, correct? And that's why he came back to train as a teacher? That's correct. How long was he supposed to be here? 3 weeks originally. He'd nearly finished his time with us. But one day he simply Tehát majdnem stopped végzett a coming. 3 hetes It was as if all gyakorlattal, was well, then akkor suddenly tűnt el. he was gone. Or at least that's how I'd heard it. Were you two not that close? No, we had barely exchanged a word since he Ugye azt arrived. tudjuk, hogy itt volt diák. Így van. Wasn't there a pretty dark rumor about Mikoshiba-kun 4 years back? Something about how he drove a student to suicide? Ez mondjuk elég konkrét kérdés így. Mean, what Nem was kerekített dredged up véletlenül ez a online. Mikoshi Basszának, aki csak 3 hétig volt itt, és nem ismered valakit öngyilkosságban? However, in the subsequent lawsuit, that rumor was put to rest. Igen, de tudjuk, hogy ugye The court emiatt found volt no egy per, evidence of bullying. és hogy gyakorlatilag tisztázták ezt a dolgot, So you legalábbis a called on us to take bíróságon. a deeper look. Well, yes, but let's not get confused. The tragedy from 4 years ago does weigh on us, but we've washed our hands of the matter. Well, you say that, yet I can't help circling back to the same question. Why would the head of a school hire detectives to monitor his students in secret, potentially even out of pocket? Well, for one thing, it would reflect poorly on our institution were I to openly suspect our students. Then there's the issue of bullying being recorded and shared online. You know what kind of firestorm that can cause. I should mention, I'm the one who takes the fall for it. My own privacy be damned. So of Gyanús nekem ez az course öreg I'm all fasz. for secrecy. Valamit biztos, hogy tud. That's fair.
But what that still doesn't answer is why this is happening now. I'm not sure I follow. Igen, tehát az a durva az egészben, hogy történt ez 4 évvel ezelőtt. Ez a bullying több mint valószínű, hogy azóta fent áll, hogyha akkor öngyilkosságba kergettek egy embert. A kérdése az most Yagaminak, hogy miért pont most kért fel magánnyomozókat? Miért most lép ebben ezzel kapcsolatban? Valami most specifikusan történt, ami miatt most ugye úgy döntöttek, hogy csinálnak valamit ezzel ellen. Ez mi az oka ennek? Mikor Tuti Indigo Protector, köszi szépen a támogatást. Ó, sajnálom öreg. Jobbulást. Jó otthon töltött időt. Kitartást. Mr. Gitchenbass, köszi szépen mindkét cheert. Köszi szépen. Tapek, köszi a 38 hónapot. TXPCH, köszi szépen a baszó cheert neked is. Haas Rudolf, köszi szépen a 8 hónap, tier 3-at. Nagyon szépen kösz. Nyomozói fizu nektek. Köszi szépen. Nagyon szépen köszönjük. Les Death, köszi a cheert. Köszönjük. Szóval, vajon mi volt az, ami ide terelte az embert? A bizonyítékok között keressük meg. Miért most megy a bullying után? A biztonsági felvétel, ami menekül, ugye Shinjuku. Nem Shinjuku. A Shinjuku az a station. Akihiro Ehara, ő az. Amint elfogták. Ez a videó. Trace Element Expect, igen? Tehát valami a 3 dolog közül afelé terelte az igazgatót, hogy lépjen a bullying ellen. De vajon mi? Tegyük fel, hogy ugye mivel ezek a bizonyítékok vannak itt, tehát csak és kizárólag ugye Akihiróról vannak, tehát valami Akihiróval kapcsolatban, aki annak a diáknak az apja, aki öngyilkos lett, terelte előre az ügyben. A papír nem lehetett, és szerintem ez sem. Megmondom miért, mert ezen még nem lehet felismerni, hogy ki az. Viszont ezen itt már látszik az arca. Telibe. És amikor meglátta, hogy őt letartóztatták, akkor szerintem ő neki leesett valami. És ez húzta tovább. Úgyhogy én erre tippelek. Could this be what riled you up? But this is... This is footage of Akihiro Ihara 2 months ago, captured up in Tokyo. The man was an active duty police officer, so of course it made the rounds in the media. But you already knew all that. After all, he's the one who sued your school on account of what his son endured here. Így van. Bullying that led to suicide. Well, that's undeniable. And now that he's in the spotlight, any more problems Jól in this area gondoltam. would lead people to start connecting the dots. The police would dig up that suicide in no time, regardless of whatever the court had ruled. They might even reach the conclusion you had covered the whole thing up. I get the feeling that's why we're really here, to prevent another mess on your hands. Oh, I see now. Our job's to sniff out any bullying. Then you sweep it under the rug. Igen, az állását féltettem, mivel hogy szinte biztos volt benne, hogy amikor letartóztatták a rendőrt, About that? akit a unifogdosásért tartóztattak le, elő fog kerülni az öngyilkossági ügy. Ami az ő vállását veszélyezteti. És hogyha az előkerül, akkor a suli is előkerül, és azért bérelti fel a magánnyomozókat, hogy kiderítsék, hogy van-e még bullying a suliba, és szépen a szőnyeg alá söpörjék, hogy neki ne kerüljön problémába a karrierje. I only want to learn about Mikoshiba. Nice. Nice. In that case, you should speak with Sawa-sensei. She was his teaching mentor. Her? Great. That's my luck. See? I told you we should have stayed on her good side. Nem baj, How's I attól még supposed to dumálunk know? majd vele.
So, would you Rossz like me tanatja, to call köszi her szépen a back? fél évet. No, thanks. Neked is mindjárt olvasom a She will többieket say is, srácok, csak myself. sajnos egy ilyen komoly text-heavy gamebe azért elég nehéz In that case, másodpercenként you may want to go kitekinteni, downstairs and see if she's in the faculty. de igyekszem. She should still be on lunch. Perfect. I've got another chance to shoot my shot. Sorry, Persze, Kato-san, majd biztos I'm lesz fielding esélye this one egyébként. alone. Tsukumo, you guys can clear out too. What? You're benching all of us just like that? I don't understand the meaning of this, Yagamishi. If I had time to explain, I would. Just trust me on this for now. Na de ez így teljesen világos. Oké, akkor egy pillanat, srácok. Fakultáció szoba, jó rendben. Anar, köszi a 13 hónapot, Takomi, köszi szépen a cheert. Köszi. Kolamon, köszi a 8 hónapot, a Vine, köszi a 37 hónap tier 2-t. Köszi, srácok. Postás, köszi szépen a 61 hónap tier 2-t, nagyon szépen kösz. Ó, baszod. Hát, ebben tapasztalatlan vagyok, öreg, eddig még, de én kitartást kívánok neked hozzá. Más nem tudok sajnos mondani, sajnálom. Kitartást, remélem, hogy hamar túl lendülsz ezen. Köszi szépen. Ikutó, köszi az 55 hónapot. Köszi. Tsunade Sama, köszi szépen a 4 hónapot. Köszi, srácok, tényleg. Köszi, postás, hogy megosztottad ezt az infót. Mást mi sem tudunk csinálni. Maximum azt, hogy megpróbáljuk elterelni a figyelmed. Talk to the chairman, ez megvolt, és akkor most keressük a tanárnőt. Nem, hanem erre. Erre lesz a fakultációs szoba. Ez talán még nem foglalt. Köszi a 17 hónapot. Köszi, srácok, nektek is. I'm sorry. Did you need something, sir? Oh, is Sawa-sensei here? She should be back shortly. May I ask who's waiting for her? Well, no one's special, really. I just need to have a quick word with Furcsa her. ez a fajta etikett az emberek között. Tehát mondjuk a szemüveges nőtől én megkérdezném, hogy mi az, hogy megkérdezed, hogy miért keresem. Ki a faszom vagy te, bazd meg, mi között hozzá? De nem kérdezünk ilyeneket. Intelligens, udvarias ember ez a Yagami. Ez itt az asztala. Kutassuk át. Már amennyire lehet. Igen, azt tudjuk, hogy Sawa Sensei volt, a tanárnő volt Mikosibának ugye gyakorlatilag a felettese, aki ugye meghalt. Na nézzük, milyen nyomok vannak. Keressünk nyomokat. Fénykép. Lehet, hogy ez Sawa Sensei? Mert ez nem ez az iskola. Aha, ez ő iskolás korában. Aha. Van egy másik kép is ott, csak kitakarja a másik fénykép. Kész is. Ennyi? Hey, Ezt az egy... Még ezt megnézem. Nem, a laptophoz nem lehet nyúlni. Jó, akkor ennyi volt az investigation. Hello World English Course. What are you doing Ó, here? értem, Bobby. I thought you'd have gone by Mondom, now. furcsa az interakció, azért mondom, hogy teljesen más kultúra. I Japan. need to ask you a couple things. Such as? Such as how close you were to Hiro Mikoshiba. What? What? Huh? Nani? I heard from Chairman Okuda you were mentoring him as a teacher. I believe this was 2 months ago? Why do you, of all people, want to know? Did you notice anything unusual before he disappeared? Any sign of trouble he might have had? I can't say for sure. He just stopped showing up one day. Ezt mondta az igazgató is. Really? Ez csak nem jött be. Köszi Peti Gyula az egy évet. Gigi a Is that vecset. really Köszi all you can tell be me? Wolfhouse-t. Köszi Nothing neked is. jogging the memory?
I said that's all. Ha mások kellene megközelíteni, mert nincs bizonyíték a kezünkben, így nem tudjuk kihallgatni ezt a You know what, nőt. let's start over. Why don't we talk about him as a student? You were already a teacher here by then, weren't you? Tehát when Sawa the Sensei student már committed akkor itt suicide, tanított, amikor there were rumors ez a farok online még about how it iskolás could have been volt. caused by És bullying. ugye ő kergette akkor, And hogy Miko öngyilkosságba Shibaku's name came up as one of the a potential másik bullies. gyereket. Yes, but those were just rumors. So your Ő cousin's biztos involved tudott in róla any egyébként, a bullyingról is I tudott. teach English, and that's what I was focused on. So, as far as I knew, Mikoshiba-kun was a good student with solid grades back then. Azt tudjuk, hogy jó tanuló During volt. his time in training, I was under the impression he És got hogy along elvileg with jól the el volt az students just fine. iskolatársaival. No, He's not persze. the type to bully then? I would say no. Then why would those rumors exist in the first place? You're asking the wrong person. Ki mást kérdeznénk, mint a tanárát? Ez hülye. Igen, teljesen máshogy reagál, mint mikor a kis csajt bullyingolták, nem találok erre, zaklatták, nevezzük így, és akkor nem lesz gond. Tehát máshogy reagál rá a csaj. Úgyhogy valami gyanús benne. És ráadásul folyamatosan hárít, hogy miért neki kellene pontosan tudnia ezt a dolgot, pedig biztos, hogy tudja. És a pletyka is, tehát valaki, aki nagyon jól kijön a diáktársaival, arról nem pletykálják azt, hogy az öngyilkosságba kergetett valakit. 4 years ago, the court determined this school was not responsible for a bullying-related suicide. You mean Ahara-san's lawsuit? The father of the student who died and an officer in Tokyo? He was arrested the other day. Well, I'm sure you've seen the news. Yes, but what of it? What exactly is the point you're trying to make here? I believe Ahara-san still thinks his son killed himself because of Mikoshiba-kun. Let me ask you something, Yagami-san. Azért By all szerintem... means. What are you trying to accomplish? Didn't you finish this whole business with the chairman? If that wasn't enough, you got security called on you. You clearly have zero regard for anyone here. Ez így igaz. You should have had the sense to leave long before now. Believe me, once I learn what I need about Mikoshiba-kun, I'm gone. In that case, you've already got everything you need from me. One last question. You and the chairman both mentioned how Mikoshiba-kun got along with the students. Igen, erre fókuszált mind a Anyone in kettő, hogy jól kijött a particular that you were többiekkel. close to? The kids in the basketball club? Mikoshiba-kun was in that club back when he was a student. Apparently he was showing up to their practices. The basketball club. That includes the gang from before, right? A köcsögfejűek. Na hát. Ugye megkérdezte, kihez állt közel Mikoshiba-kun. Persze a kosárcsapathoz. Aki ez a nagyrakás faszfej. Akiket már kétszer agyonvertünk. Micsoda véletlen. All right. With that, I'll get out Az of here. öngyilkosságba kergetéssel gyanúsított, régen halott faszopó. Just a minute! Milyen barátokkal rendelkezett a suliba? Egy nagy rakás faszopóval. Véletlenek nincsenek, igaz? Ezek bújtatnak valamit, mert féltik az állásukat, meg az arcukat, meg minden szart, amiből a japánok itt izélnek. Kaito-san, you there? Tell me you're still on campus. Why? You suddenly decide you need me after all? Man, don't be like that. You enjoy playing teacher's pet? Igen, csak hogy tudjátok, ez egy visszatérő dolog. Kaito már most féltékeny. She hates my A guts. csajra, aki nem is az övé. That aside, I did get some interesting Persze intel. a hölgyek nem is a férfiak tulajdonai, nem mondtam ilyet. What for? I want to find those bullies in the basketball club. Think you can fly the pigeon for me? So I do have a purpose. Kissé közhelyes, hogy mindig a sportolók a faszfejek? All right then. It's drone time. Igazad van, Gubkenstein, hogy közhelyes? I'll start scoping out the gymnasium. De... Ez nézőpont kérdése alapvetően. Tény, hogy ugye a sportolók között sokkal nagyobb a versengés, sokkal nagyobb az ilyen, hogy is mondjam, az ilyen eredmények, meg a másik legyőzése iránti vágy, ami amúgy ugyanaz, mint a versengés, csak próbálom kibontani. Több a fizikaiság, mint olyan, nehezebben interaktálnak szerintem másokkal emiatt, és inkább egymással jobban. És talán, meg népszerűbbek is talán, igen, mert ugye az erősebb kutya baszik. És talán emiatt alakult ki ez a, nem csak az, hogy sztereotípia vagy közhely, szerintem van is benne valami. Magasabb a tesztoszteron szint, most már a lányokban is. Úgyhogy igen, jogos.
De ezt most komolyan mondom, hogy szerintem van is benne valami, ami miatt így van. Hogy talán... De ez nem feltétlenül, hogy mondjam, egyszerűen más. Nem jobb vagy rosszabb. Tolna felem, jaj, de szépen fel van sikálva. Öcsém, de jó lesz valakit állon rúgni sarokkal, úgyhogy 3 pontos lesz. Ez a csaj, akit zaklattak, ugye? Mert azt tudjuk, hogy ő is a kosárcsapatban van, mert basztatták azzal, és hogy miért nem jön velük kajálni. A csaj ilyen kicsi, vagy olyan nagy a labda? Beszéljünk Kodával. Hello, Kodá, mi a helyzet? Rebur, köszi a 14 hónapot. János, mi köszi a csírt. Passzúnyak, köszi az 5 hónapot. Sly, köszi a 7-et, és Ozi, köszi a 28 hónapot. Köszi. Close one. Almost got it. Majdnem bement. You're Koda-san from class 2 too, right? Basketball too? Yeah? You have a second? I have some questions about a student teacher who taught classes here named Mikoshiba. Ow! Really? Yo, you read me talk? That posse of little shitheads just went strutting into the gym with some bats. Kaito-san, can you at least try to warn me a little sooner next time? Why? You worried? Jöhet a harmadik kör. Hey! Why are you still here, asshole? Who the hell are you anyway? Talking pretty big for taking a cheap shot while my back was turned. Megint jön a diákverés. Shady old fuck! Coda! Hey, you been spilling anything to this guy? I didn't say anything. I'll fill you in. Én nem tudom, hogy mi ez a vágy egyébként. Ennyire szeretik, hogyha agyonverik őket. Főleg ez a hölgy. Nézzétek meg, milyen kurva kemény ott a bal szélen. Basketball club would. Don't bother trying to talk to us like we're your fucking friends, asshole. I wanna bash your fucking skull in. You'll die before I tell you shit. You wiped the floor with us yesterday. Only fair for you to take a handicap. I don't mind at all. Sure. All good. Ó, igen. You're so full of shit. I'm gonna kick your ass! Ja! Fighting with Snake Style. Ja, jó, igen, ezeket már tudjuk. De én nem akarok Snake Style-be harcolni. Nice. Hoppá, ezt nem akartam. Kapta. Kell a baseball ütő. Nem állunk fel a varázsmágikus lófasszal. Kapta. Kellett volna nekem az a... Na gyere csak, kisfiam! Hoppá! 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 Ugye? Kapta! Micsoda EX move volt. Nos. Meg volt a harmadik is. Még. De milyen is, hogy a hölgy nem száll be. You've got a lot of guts for your age, kid. But come on. You really need a better outlet for all that aggression. Let me go! Just what on earth is going on in here? Diákverés, tanárnéni. Hey, let's roll out. I'm gonna do you a favor here and leave out the part about the bats. Are you
even listening? Yes, ma'am. We were just horsing around a bit. Right? Just horsing around is right. Nem árulják el, hogy mi a helyzet, mert ugye ők meg szarba vannak a baseball ütőkért. Factis! Köszi szépen 34 hónapot, a Lundqvist köszi a 13-at. Why are you attacking defenseless students on their school property? How many times must I tell you to leave our school alone? For what it's worth, the chairman asked me to be here. Oh, good. Let's drag him into this. How should our chairman explain you to the mob of irate parents that will be at his door any second now? Don't worry, there's a very good reason we hired these ragtag detectives to spy on and beat up your kids. Not the words I'd use. If I hear anything else about you, anything, I'm going straight to the press. I'm under no obligation to cover for anyone. Oh, and your attire is atrocious. When you show up at a school, at least try to look the part. Now go home. Nem tetszik neki a szerelésünk, pedig szerintem kurva menő. Hear all that, Kaito-san? I have a funny feeling I'm not wanted here. Can I talk to the chairman real quick? Kicsi idegesítő ez a csaj, igen. I'm afraid Sawa-sensei's made her point clear. Perhaps it's best you take your leave. After all, you've satisfied the bulk of my request. Wait. Okay, how about this? You can hire me on as a teacher. Oh, I can stay on campus no problem, right? azt akarja, hogy felvegyék tanárnak. No, ne basszatok fel, ez tényleg a Tuti gimi? Happen to have one, do you? No, but I do have a lawyer's badge. How's that for certification? Ja, tényleg, mert ugye ügyvéd. That certainly is a respectable position, but it's not exactly a license to educate. Can't we work something out? Ő lesz a tesi tanár. Something isn't specific enough. Although, there is always the off chance that you can serve as an outside consultant. A guidance counselor, perhaps. Oh, yeah. Like a club advisor. Do you happen to have a kung fu club? I've got a few tricks I could show some kids. No, there's nothing of the sort. And on that note, I believe each club already has an advisor assigned. Szóval Kung Fu Klub se lesz. Faszom! That's unfortunate. Me again. I say it's time we hightailed it out of here. No use sitting around on our asses, right? Why don't you meet us back here and we'll go? I can't. Not until I find something for Sari-san. Suit yourself. Don't work too hard now. Hogy lesznek ebben a nyomok? Köszi, de awesome. Amúgy simán odajöttél volna. No problémo. Köszi szépen. Aha, a recepciós asztalnál talán keresnek munkát itt a suliban, amivel itt tudunk maradni. Mit tudom, egy portást, kertészt. A kung fu tanár azt tetszett volna amúgy. Hua! Szugja! Ez az. Áó. Voltak pont nem erre, hanem erre. Erre talán oda jutunk, igen, a másik épületben. Itt van a recepció, és ilyen munkalehetőség van kint? Lehet, hogy itt lesz. Valamilyen mellékes meló. Na vajon mi lesz a melója, srácok? Stop right there. Huh? I knew it. Suspicion confirmed. Can I help you? Actually, you already have. I didn't think you'd be foolish enough to show your face around here again. Ó, pervers, pervers. I'm sorry, but do I... Ő volt az, aki ránk hívta a nagy darab csávót. They always say perpetrators return to the scene of the crime.
And you just proved the old adage true, Monsieur Voyeur. Monsieur Voyeur. Óvatosan. Monsieur Voyeur? What are you talking about? I'm talking about your pervy little upskirt scheme. Ő találta meg a kamerát. Hiding a camera under the stairs. Nebló, köszi szépen a 4 hónapot. Neked is kitartást. Köszi Fori, neked is. Felki, köszi a fél évet. Köszi, srácok. Kind of in the middle of something. Oh no, you don't. I have irrefutable proof of your crime. Why, the very shoes on your feet. You're wearing the exact same sneakers as the pervert from yesterday. And don't think they'll carry you to safety today. Le fogunk bukni. What is happening here? Sorry, but your evidence is my shoes? Everybody here's got shoes, young lady. In fact, I'm probably not the only person with this exact pair. Huh. Your shoe style is merely the icing on the cake. You see, before the pervert arrived yesterday, I had Which one? Vannak hülyék közte. clear polymer that shines under black light. Huh? It's an oil-based substance, so it lasts a few days. Your soles are stained with it as we speak. Ajaj. Bekentett zokmokkal a padlót a kamera alatt, úgyhogy azonosítható a cipője. Wearing the very evidence of your misdeeds. Lamenting your misfortune already? That's what you get for crossing the Mystery Research Club of Serio High. Ó, egy olyan klub tagja itt a suliban. Mystery Research Club. Now, if you'll follow me to the faculty room, monsieur. Oh, wait, just hold on, okay? Köszi, Bóvíz. Köszi, Gori Csabi, neked is. Jackal Speck, köszi neked is. Frigóca, köszi szépen. Mi az, hogy use EX surrender? Mi az az EX surrender, srácok? Ki kell próbálni. Nem menekülünk el. To use my new... Az EX surrender az azért van, hogy lerugom a fejét. Oké, elmenekülni nem fogunk. Próbáljuk meg refutolni. There's no way I'd have noticed an invisible substance on my shoes. I'll give you that much. But even if I did step in some mystery goop, does that really prove what you're saying? With so many people on campus, any number of them could have walked over that spot. No, only the perpetrator stepped in the coating. I know this because I was there watching your fiasco. And of course, I had the PE teacher who was with me agree to serve as witness. Úristen, be vagyunk kerítve. Most mi lesz ebből? Just give it up already. Az IX-et nem meri, úgyhogy... There's no escape, sir. I have even more proof of your crimes. The camera may be gone, but fortunately, I Még fényképe is van a kameráról. Valószínűleg nem hiszem el. With that, I determined everything there is to know about your camera. Oké, nem lehet lerúgni valamelyik gombbal? Valamit a hátulján nincs, hogy... De nem engedi, mert mondta, hogy nem. Were I to supply this information to the police, they would track down the owner soon enough. After all, the shop would have no choice but to cooperate with the police investigation. Do I need to spell it out any further? You, monsieur, are ensnared. Therefore, I think it would be wise to do what I say. Tárgyaljunk. Let's say we have a chat. A chat? Yeah. Now, I can't give out any details, but having the cops on me would be extremely problematic. So, I'd like to resolve this as amicably as possible. Think we can come to terms here? I will agree to one thing only. Hearing the unadulterated truth. And make no mistake, I will not be misled by diversion, threats, bribes, sob stories. Nothing of the sort. Az igazságot akarja, de azt nem mondhatjuk el neki. Oké, ki kell találnunk, hogy jussunk ki ebből. Rúgjuk le.
it right there. If you run away, my evidence goes straight to the police. Observation mode. What the? Look at me. Do I really look like a pervert who'd sneak into a school for dirty pictures? Well, no, actually. Not at first glance. Okay. Right? So drop the Monsieur Voyeur. But I would be an utter failure as a mystery connoisseur to fall for such elementary misdirection. What? No matter where or when the story is told, the perpetrators in mysteries are often those who draw the least suspicion. This trope carries over into the real world as well. So the fact that you don't look like a criminal proves nothing. Really? If you think you can fool this mystery fiend, you'd better think again. Ez nem jött be. Mit tett fel vajon a táblára? Takarodj! Hey. Azt ott. Ez a klub, ugye? Aha. Outside counselor wanted. Oké, várjatok csak egy kicsit. The MRC, a mystery, értitek, Javali, our advisor is leaving Seirio. We have been informed the faculty is too busy to run an additional club. We need an outside counselor. És pont detektívet keresnek. Milyen érdekes. És most még egyszer leírta, hogy mi van a papíron. Csak 3 részletben. Na, ez így jó. Ez működni fog. Köszi, Fendi. Köszi, Ichigoda. You're Kyoko Amasawa-san, right? President of the Mystery Research Club? So what if I am? I saw your flyer. Sounds like your club's in a tough spot. You're not wrong. Our current advisor got married and quit teaching, and we can't find anyone else to take her spot. On top of that, the chairman's been reluctant to bring in anyone from outside, so the MRC may be in dire straits. But your arrival marks our revival. Should I turn you in as a voyeur, it would make a fine feather in my cap. It would also prove the value of the MRC, so the chairman would have no choice but to solicit an advisor for us. Well, that all sounds fine on paper, but the real-life logistics may not play out that way. És akkor most Frankónő lesz a mentoruk? In your area of interest. But you think they have time for volunteer work? When you put it that way, it does seem like a long shot. Right? So here's my proposition. Sokakat a Krisztit olvasott a csaj, azt tuti. How about you make me your advisor? You? Advise the MRC? Why not? A Kamurocho-based detective not good enough? You're a detective? Kezdhette volna ezzel is. Yeah. I'm Takayuki Yagami from the Yagami Detective Agency. I was asked to come investigate your school. That's about all I can let slip. So then, the hidden De miért nem ezzel camera is your kezdte? investigation? Minek kellett ez a felesleges körök, bassz meg? Client confidentiality and all that. Detektív vagyok, azért kellett a kamera. I'm here to Pont. stop Faszom. shady business, not started. If he wasn't shooting up skirts, then what was he trying to see? Rather, who was he trying to see? Who put him up to it? Our staff? Ugh, so many variables. Listen, I don't mean to interrupt, but hello? As I was trying to say, becoming your advisor could work out well for both of us. I'm not done here by a long shot, but one of your teachers is bent on seeing me gone. Really? Who? Sawa-sensei. She thinks I have no business being here, and frankly, it's been hard to prove her wrong. But if I were to advise your club, it'd be all the reason I need to stay on campus.
So what do you think? It's a win-win situation, wouldn't you say? Oh, and if it's experience you want, believe me, I've been around the block when it comes to mysteries. I believe I understand. The purpose you stated for being here does fit the circumstances better than my original theory. But I will not be persuaded so easily. So, I propose a test. A test? Right this way, please. Szóval még át kell mennünk egy teszten. Hey! Bazd meg, beszarok. De az arán, köszi szépen a 70 hónap feliratkozást. Jó szagumálna. Az már valami, de elképzelni sem tudom, hogy lehet, hogy még mindig itt vagy velünk, és még mindig nem mondtál ránk. De nagyon szépen köszönjük a bizalmat neked. Köszi szépen, haver. Kanos Vidra, köszi a 41 hónapot. Csoször, köszi szépen a támogatást. Ó, hogy most költözöl? Az pokol. Mi tavaly nyáron csináltuk, akkor sem volt hideg. Pokol. Pokol. Kitartást hozzá. Borzalom. Amúgy is borzalom. Who's this, sis? Köszi Mr. G from KGB. This is Yagami-san, our new advisor candidate. However, I intend to test him first. See if he's legitimate. Igazad van, J-Rex. Bárki mondhassa, hogy detektív. Fine by me. I'm Kento Amasawa, Hyoko's younger brother. Tesója Also csajnak. the MRC's Többen vannak? When your sister's as Ő a nosy as mine, testőre a you've klubnak. got to step up your A game to nyomozó keep her klubnak. safe. Köszi Mr. G from KGB a 61 hónapot. Ezt elfelejtettem. After you. Oh, how kind of you. Mi ez a panda? So, Amasawa-san, back to the topic at hand here. Kérdezzünk a tesztről. So, getting back to this test of yours. Yes. So, based on what you've told me, I'm inclined to drop your charges altogether. A detective setting up cameras is believable. That being said, I'd also be a fool to take you at your word. If this is a ruse, I'd be unleashing a pervert on the school. Lefordítva, bárki mondhassa, hogy detektív. Then you shouldn't mind if I test both your skills as a detective and your character as a person. Oké, tehát lesz detektív teszt és személyiségteszt is. Oké. We'll either accept you as our mentor, Nem tudom, hogy trollkodjuk-e össze, vagy sem. I get the picture. So what does this test entail? Actually, we've been dealing with a rather risky case as of late, so your job is to resolve it. How risky are we talking? Na nézzük, valamilyen ügy van, amiben segítenünk kell nekik. Ez lesz a teszt. Mi az az ügy? Well, it's about as risky as it is risque. Risque. Yagami-san, have you ever heard of a sugar baby? Huh? You mean a younger girl getting paid to date an older guy? You know it. Now our current Van ilyen, hogy sugar baby? Mert ugye csak a sugar daddy-t ismertem. De van sugar baby, amikor azért fizetnek fiatal csajokat, hogy idősek ellógjanak? All you know is she's in dance club? Well, I understand why you'd want to know more, but what about this warrant's investigation? Is she in danger? The issue at hand is that she may be doing more than dating, and it's putting her safety at risk. Oh. Well, we found this out online, so we're admittedly speculating a bit here. But apparently this girl's pretty infamous for what they call her vanishing act. Care to elaborate? A sugar daddy csaja a sugar baby? The mark along, going on a few dates for an agreed upon sum. De nem egészen, mert a sugar daddy-knek a nője az az, aki tartott. Payment for promising to seal the deal, and then poof, gone with the wind. Okay, I can see how that might make her enemies, but that's on the guy, isn't it? Oké, nem vagyok szakértő. Csősz az Köszi szépen. He has the right to complain? You're not wrong. Problem is, her latest mark, a violent, foul-mouthed thug, isn't so self-aware. I believe rape and murder were his choicest threats. So yeah, we can't just write this one off. Oh, yeah. That's a concern. And now he has Külföldi a sugar baby, aki tartott. searching Okay. high and low for the girl who conned him. I'd say that establishes the risk clearly enough. As
Oké. Az aranyásó az már feleségnek akar menni. Én azt hittem, hogy a sugar daddy-k azok nem fizetnek randinként, hanem egyszerűen kitartják a nőt, és azért van belül. De nem, az az aranyásó ribanca. Bonyolult. That's not quite how it works, but sure. Hogy mi beszélünk-e külföldiül? Nem. Ezek a streamek azért olyan szórakoztatók, mert így mennek, és így próbáljuk kitalálni, miről van szó. Igen. Anyám. Could you tell me what the Mystery Research Club actually does? It seems like the advisor ought to know that. So, I founded the Mystery Research Club last year. Tavaly alakították a klubot. Könyvklubként ilyen rejtélyes regényeket olvasnak, de amúgy részt vesznek ilyen kisebb nyomozásokban is. Oh, you mean go Igen, vízipók. on a case. So that's what you were up to. Hegyati és a Raybase. As a potential advisor, I'm not exactly psyched to hear you go around looking for trouble. Oh, don't get me wrong. We don't do this for kicks, and I'm not a fan of danger. If we could all be armchair detectives, free to investigate from afar, surely that would be ideal. Yeah. Anchors. Igen, hasonlít rá. That is rarely, if Meg lehet. ever, possible. Say our investigatory senses were to Nem figyeltem, köszi a 2 évet egyébként, GG az új kék badge-hez. Nem a rendőrség, szerintem suli ügyekben nyomoznak. While I do admire your passion, why put yourself at risk? You'd be safer handing it off to the authorities. Then shouldn't we hand you off to the authorities? Well, now, let's not be hasty. I take it you see my point then. Some cases aren't so cut and dry. You make some valid points. Kezdjük a tesztet. In any case, now that the situation's clear, I'd like to get on with the test. Just tell me where to start, and I'll be there. It is said that the great Mondjuk úgy döglatintaló, igen, ez egész közel áll a valósághoz. From helpless old woman to shifty-eyed vagrant, he deceived the masses and never lost a lead, all thanks to a good disguise. So, you want me to go undercover? Yep. Any detective worth their salt should have no trouble with that. You're going to infiltrate the dance club as an advisor and return with a lead on the sugar baby. That is your Oké, a klubba kell beszivárogjunk áruhában, és nyomoznunk a csaj után, aki a Sugar Baby. Akivel ugye az a baj, hogy félnek, hogy veszélybe sodorja magát azzal, hogy valószínűleg hagyja nekik. Nem csak randisznak. Japánban ez nagyon megy, ez a Sugar Baby-skedés. Hogy odáig nem mennek el, hogy leszegeljék a jányt, hanem csak egyszerűen eltöltenek egy estét, iszogatnak, ilyesmi. That's okay. It's rare for their advisors to get up and do it themselves. They generally teach from book. Oh, great. If it's any consolation, their current advisor never even shows up, so you'll already have an in. Just give them a few pointers, act authoritative, and soon enough... Így van, Hegyati, ahogy mondod. Easy peasy. Easy peasy? To teach something I know nothing about? Süti Marzsa, köszi a 3 hónapot. That is, if you really Annyi baj are a legyen. detective and not some snaky imposter. You're really putting me through the ringer, you know that? I guess I'll have to prevail with the power of vague advice. Good, then let's move. The dance club will be starting their practice any minute. They're in the gym basement, in case you didn't know. Most megyünk a táncklubba, srácok. I know her test might be tough, Yagami-san, but I think you'd make a pretty rad advisor. So good luck. Huh? Oh. Meglátjuk, hogy mennyire lesz elcseszett mission. Megyünk szépen a táncklubba lerendezni a dolgokat. Prefektor, köszi a 62 hónap tier 3-at. Feliratkozás vélemény? Prefektor, szerintem nagyon szépen iratkoztál fel. Ez a véleményem. Örülök, hogy itt vagy. Egyébként voltak hónapok, ami kevésbé volt izgalmas. Voltak izgalmasabb hónapok is, de összességében úgy gondolom, hogy
Jó. Igazad van, Bizsi, egyébként igen, tehát régen a gésák is ezt nyomták. De Japánban nagyon megy ez az ilyen, inkább escortnak hívják ezt, ugye? Escortnak hívják ezt, bár az a baj, hogy itthon azt is meg... Tehát, hogy de kint van különbség a kurva meg az escort között. És nem csak az ára. Ne, igen, itt van az ára különbség csak. Tudod, van az a felhívós kurva, nem az útmenti. Na, az escort. Új. Igen, Japánban elterjedt ez a dolog. Where's the captain? Ah, right there. Something's not right. I feel so out of it. Sayaka Nishizono, I'd like a word with you. Hey, aren't you Amasawa from the Mystery Research Club? You betcha. Don't worry, I come bearing good news. Oh, great. The MRC. What do you want with us? Hogy nyomják, We're not bazd up to meg. anything. Calm down. I'm not here to expose your secrets to the world. I only wanted to introduce you to someone. What are you getting at? To preface this, I noticed your club advisor hasn't been showing up much lately. Yeah, apparently he got really sick. We're lucky if we see him a couple times a month. Öcsém, itt minden, milyen koreográfia van, bazd meg! Abszolút. And we've got a meet coming up soon. It's so much pressure. Too much pressure. Then the stars really did align. Pasadena, köszi 80 napot közben. What? Listen, Senpai, I know we might seem desperate, but it's not like we need any favors. Don't worry, you don't owe me for this. I'm offering you a potential advisor as a token of goodwill. Potential advisor? Let's not sweat the small Minden stuff. van. The important thing is, Yagami-san here said he'd agree to help you with your routine as a stand-in advisor. Help with their routine? When did I ever say that? Oh my gosh, really? This is just what we needed. Oh, You know, no, nah. I could tell you had Nah. something about you. Nah. So how long have you been Nah. a dancer? I'm not. Oh, so modest. This is Nah. one of those dream come true moments in a movie. Nem I'm akarok. really racking my brain trying to come up with a workable routine. Be kell tanítsuk a koreográfiát, amivel vagy nyer. Whoa, time out. I'm missing some important qualifications here. Yagami-san, this is your Reichenbach Falls moment. You need to dive headfirst into the challenge. Don't you get it? No? Do you think we can get started? We've been practicing and practicing, but something about our choreography feels off. Oh, We know nah. the moves and everybody's got rhythm, so all that should be left is bringing our A game. But it feels like we're still missing something, you know? That wow factor. Igen, ez körülbelül olyan lesz, hogy Joey fog táncolni, és Jessica. Figuring this stuff out, but I know we'll push through if we try. Pas de bruit. So can I ask for your first impression? Does our routine need more going on, or... You know, it's hard to say what's going on at this point. I shouldn't have to say this. Nekem is egy ilyet. Observation is elementary for a Meg a detective. többiek miatt is. And you need to tell them what you observed. You did have your eyes open, didn't you? Gotti, köszi a 10 hónapot. János, mi köszi a csírt. Annyi baj legyen, haver. Attól még GG hozzá. Köszi szépen. Muszáj meggyőzzük a csajt, hogy minden okés legyen. Ajjajajajaj. Certain conversations or events won't unfold within your direct input. Time selections. Answer within the given time limit to move the conversation along. Ó, vannak ilyen időre vett párbeszédek is? Certain conversations or events would unfold without your direct input. Igen, hát... Aha. És tanácsot kell adnunk. Valami váratlan csináljatok.
So, the music's not a bad choice. Tanácsokat adok. But it'll take more than your average dance mix to stick in the audience's minds. Csináljanak valami váratlan. Villancsanak. Traditional. Az biztos bejön. Nobody'd see that coming. Enka? Well, it is old school, so dancing to it might be innovative. But we can't just start over with a new song after all the hard work we put in. They have the rhythm, they know their moves, but what they lack is prep time. She told you all that, remember? Besides, it'd be demoralizing to make them reset everything this late in the game. Yeah, demoralizing. Nem volt jó tipp. Időzítés. I think you guys could use a bit more coordination. Something's off about your rhythm. Really? I thought they were all pretty synced up. Yeah, rhythm's actually one of our strong De points. geci, bassz meg, de hogyha minden, amit mondok nekik, elküldenek érte a picsába, akkor a faszért kérték, hogy segítsek. There we go. Let me take another look. Akkor spice it up! Villancsatok! A little tame? Most! Maybe you could spice it up a bit. Spice it up how, exactly? Mindent én találjak You ki! mean like we need skimpy outfits? Igen! Or like Polipnak kell öltözni! Polipnak! What part of this is a high school don't you get, Yagami-san? Oké, ez is szar válasz volt. Sometimes I just say things. Bassza meg, nem hiszem el, hogy 4-ből 3-at elbasztam. I think your performance could use a little more flair. Flair? How so? Ezzel is baja van. Well, you're already in perfect sync, and everyone knows their part. But, how to put it? You were right. It needs something that's gonna leave a lasting impact. I see what you mean. Maybe we are just kind of going through the motions here. If only we could come up with better stuff. Na, ez volt a jó. Maybe you could give us some suggestions. Ah. Let's take apart what could give you the edge you need. Mi lenne, ha énekelnének tánc közben? Nem. Kung fu-t építsenek a táncba? Nem tudom. Robotmozgást? Mi van, ha egyáltalán nem táncolnátok? Legyen a kung fus. Why not incorporate kung fu? Did you just say kung fu? Sure did. Throw a few kicks and punches, will knock the competition right out. That's actually not a bad idea. Yeah. And it's not like martial arts-based dancing is entirely unheard of. But we don't know the first thing about kung fu. Well, you're in luck. Kung fu happens to be a hobby of mine. De és ez meg a csajnak azért fog tetszeni, mert ugye feltalálta magát. It's my own style. You won't find it in any ancient scrolls, but it's flashy. Perfect! So will you teach us? I guess I'm gonna have to. Sweet! Then let's get a quick demonstration. Let's see some ass-kicking dance then. Ajaj. I really have to do this? Of course. How else are we gonna learn? Look up some random videos? We'll get to analyze your moves, your footwork, your breathing. We'll learn from the pro. I wouldn't get your hopes up, though. What if Na my jó, stuff kíváncsi isn't leszek erre a routine at performance-ra, de ismerve a játékot, jó lesz. You're not gonna help us after all? That's pretty weak. Weak? If you're giving up after stringing them along this far, hang tight while I dial 110. Hold it. Huh? Francba. You know what? I think I can wing it well enough. I've never done this before, though, so don't get mad if it's crappy, okay? Oh, don't be so hard on yourself. You're gonna do fantastic. Kaux. Köszi szépen 3 hónapot. Gotti, neked is köszi. Oké. Okay, what we'll do first is show you the opening 30 seconds of our routine until the chorus hits. És akkor jöhet a While you're kung fu. watching, keep an eye out for the parts that could use some kung fu moves. Sure. Good plan. Okay, so here's how we start. Oké, első 30 másodperc. In there. Now you take it away. Whoa.
Doubt I can top Aha, that. tehát lement a 30-es, de But ezt you nem know what? láttuk. May as well try. That's a spirit. Ready for the music? Nem bírom! Nem bírom! Oké.